Szevasztok! Rikári vlog. Hát úgy döntöttem, hogy mégiscsak körbetekintőzök egy kicsit Nagyváradon, bár már nagyon kevés időm maradt. Ugye elszúrtuk az időt más ugye roncsvonatos foggal, meg villamosos barangolással és pihenéssel, és itt az utolsó órákra maradt a városnézés, úgyhogy egy nagyon pici körbetekintőt tartok itt Nagyvárad központjában. Szuntrikári Dinoradea, Grosswarden, németül, ugye német, magyar és román neve is van a városnak. És kezdjük itt a Körösparton a körbetekintést a zsinagógával. Egyébként most megpróbálom ezt 4K-ba felvenni. A villamosos videónál is próbáltam a 4K-t, de nem volt jó az iPhone-nak a beállítása, és mindig visszaállt 1080p-re, úgyhogy végül a készanyag, mivel vegyesen készültek a felvételek, az csak 1080p-re lesz renderelve. Na, hát itt nézzünk körül első körben a Körösparton, nagyon hangulatos, kicsit hűvös van, mert hát ugye januárt írunk, de nagyon hangulatos itt a Köröspart ezekkel a fűzfákkal, és tulajdonképpen ez itt Nagyváradnak a központja. Ez a híd is jól néz ki, most ennek nem néztem meg a nevét, egyébként az a tornyos, az ott a városháza. Közben itt jönnek a villamosok. A villamosos videóból majd láthatjátok, hogy alapvetően 3 villamos típus közlekedik, Astra, Tátra és Ulf. Most egy Astra és egy Tátra látható a felvételen, és tulajdonképpen az ott szemben Nagyváradnak a főtere, Piazza Unirii, ugye egy csomó városban így nevezik el a főteret. Hát ugye ez nekünk nem annyira öröm, de ugye Nagy-Románia megalakulásáról szól ez a Unirii, ugye amikor egyesült Erdéllyel, és azt hiszem akkor egyesült Moldovával is, ami most már önálló ország. És akkor itt szemben, ha már erre fordultunk a villamos miatt, akkor megnézzük ezt a gyönyörű szecessziós épületet. Ez a fekete sas szálloda volt eredetileg, nem tudom, hogy most szálloda van-e benne, de ott ilyen árkádos részen át lehet sétálni, amit mindjárt meg is fogunk tenni. De a villamos miatt fordultunk erre, még egy icipicit visszafordulok ide a Köröspartra. Hát nézzétek meg, a városháza be van masnizva, be van csomagolva karácsonyi díszekbe ajándék gyanánt, és mellette pedig legalábbis a háttérben a jó kis szocmodern brutalista épület található. Hát ilyenekkel azért Kelet-Európa elég szépen tele van, ugye a toronyház. Nem mondom rá, hogy panel, ugye inkább azt mondom, hogy blokk. Na, és ha már itt vagyunk, akkor forduljunk vissza a szecesszió felé, hiszen Nagyváradon nagyon sok szecessziós épület található, legalábbis relatíve sok, és gyönyörűek. Megnézzük ezt a szobrot. Hát talán Eminescu, de én ebben nem vagyok biztos, mert nem tudom elolvasni ezt a feliratot. Ugye ilyen írottas betűkkel van, és a román kultúrával kapcsolatos műveltségem az egy icipicit hiányos, de hát ez van. Azt hiszem, hogy jön még egy nem villamos, hanem busz. Ugye ez a kék-piros, ez a Nagyváradnak a nagyváradi közlekedésnek a flotta színe, és nem tudom, hogy Váradnak egyébként ezek a színei, vagy ez csak a közlekedési vállalaté. Minden esetre az újabb járművek azok ilyen színűek. A Tátrák és az Ulfok nem, az Ulfok ugye a bécsi színükben közlekednek, a Tátrák pedig tulajdonképpen a berlini színükben, hiszen ezek a szögletes Tátrák, a KT4-esek, KT4D kocsik, ezek berlini
származásúak. Itt közben átsétáltunk, és megmutatom nektek ezt az árkádot, mert hogy ezen a szecessziós épületen át is lehet menni, nem itt. Itt van ez a kapu, ez sem csúnya, ha megnézitek. Egy kicsit fölnézhetünk az épület díszekre is. De igazából ez az árkádos része az igazán érdekes. Jaj, ezeket az oszlopokat azt mondta rá Müller, hogy hát szerinte nagyon ronda, szerintem sem olyan nagyon szépek. De állítólag dísznek csináltak ilyen oszlopokat ide. Mondjuk így a zsinagógával ez egy jó kép, még ha alatta jönne egy villamos, az még jobb lenne, de most ezt nem fogjuk kivárni. És hát nem tudom, sokan szidják ezeket az oszlopokat itt a belvárosban, sokaknak meg tetszik, hát a fene tudja. Szerintem lehet, hogy itt a régi épületeknél jobban mutatna, ha a falakra lenne szolidan kifeszítve a vezeték, de hát ez az én véleményem, meg szerintem legalábbis Mülleré is legalábbis ezt mondta nekem. Na és akkor itt átsétálunk ezeken az árkádokon, nézzétek meg milyen gyönyörű. Fekete Sas az épületnek a neve, és hát mint Milánóban van az a bevásárló árkádos ilyen fedett utca, körülbelül olyan, csak más stílusban. Ez ugye szecessziós, és hát közben pedig ugye a karácsonyi díszek is rajta vannak, hiszen még nem sokkal vagyunk karácsony után, még a vízkereszt napja sem jött el, úgyhogy még a karácsonyi díszek mindenütt itt vannak, és ott szól a copyrightos zene, úgyhogy arra nem fogunk elmenni, mert nem szeretném, ha emiatt probléma lenne a videóval, és ami érdekes, hogy ez az árkádos rész, de itt is szól a copyrightos zene, úgyhogy gyorsan kimegyünk. Ez az árkádos rész, ez ilyen kanyargós, nagyon jól néz ki. Ugye több kijárata is van. Ugye vannak ilyen kiülős helyek is, meg erre van a souvenir shop, ahol a elmaradhatatlan hűtőmágnest vásároltam. És ide nézzetek, milyen szép. Tadám! És akkor itt most a másik kapun, a sétáló utca felé kimegyünk, mert erre is vannak szép dolgok. És egy kicsit a főtéren, hát magyarul nem tudom mi a neve, a Piazza Unirinek. Ugye ez az Unió tér, vagyis a Nagy Romániaról elnevezett, ugye december 1, Unirii, ezt nagyon szeretik ezeket az elnevezéseket. Hát ugye december 1-én ünneplik azt az egyesülést, ami hát nekünk nem ünnep, de hát ez van, itt megint copyrightos zene szól, úgyhogy itt megpróbálunk átszaladni, és reméljük, hogy nem fog nagyon belehallatszani. Próbálom túl kiabálni. De erre muszáj volt eljönni, mert hogy nagyon szép ez az utca. Hát az a sétáló utca, ugye ez jellemzően az ilyen sétáló utcákban copyrightos zene van. Nehéz ezeket kikerülni. Én egyébként nem is szeretem ezeket a popzenéket, de ha emiatt tiltja le a videót, akkor pedig kifejezetten ideges szoktam lenni. És ezt szeretném nektek megmutatni, ezt a népies, szecessziós stílusú épületet. És majd mindjárt kivegyünk a copyrightos zene hatóköréből, és akkor messzebbről egy kicsit még ránézünk erre a gyönyörű épületre. Közben továbbra is a karácsonyi díszek láthatók, hát egyébként sötétben még látványosabb lenne, de így sem csúnya. És ott már a tér,
de miközben megfordulunk, és innen megnézzük újra ezt a gyönyörű épületet. Hát így néz ki Nagyváradnak a sétáló utcája. Ilyenkor kevesebben korzóznak, ugye téli vasárnapon, kicsit hűvös van, ilyen 0 fok körüli hőmérséklet, bár nagyon szépen süt a nap. Egyébként vannak fűtött teraszok is, tehát igazából lehet itt feelingelni, ücsörögni, korzózni. Én tulajdonképpen meg is tettem, mondjuk ücsörgésre nem nagyon maradt időm, de egy kis korzózást azért megengedtem magamnak. És akkor menjünk itt a térre. Ott az a templom, most elfelejtettem a nevét, az katolikus. Közben ott benne áll az Astra villamos. És hát mindenféle karácsonyi díszekkel van tele ez a tér. Ott például egy ilyen jegesmedve, meg itt az egész homlokzaton végig ez a jegesmedvés motívum található. Nagyon jól néz ki. Hát itt volt a nagy karácsonyi vásár. Patrik szerint egyébként ez a legszebb Romániában, ez volt a legszebb karácsonyi vásár Romániában Patrik szerint. Hát nem tudom, én ugye akkor nem voltam itt. Itt egy nagy karácsonyfa. Hát kivilágítva biztos nagyon szép, vagyis hát még szebb, mert mondom, nekem így is tetszik ez a tér, de kivilágítva biztos még szebb. Innen is látszik a városháza, becsomagolva kvázi mint egy ajándék, mosni van rajta, és akkor itt a térre bemegyünk, és megnézzük a télapókat, meg a manókat, meg első Ferdinánd román királyt, aki az első világháború idején, meg utána egy darabig volt Románia királya. Itt már körbe mentem egyszer, itt már azért vagyok magabiztosabb, már megnéztem mindent. Azon a részen is elmentem, de hát mindent nem tudtam megnézni. No, hát itt van az első Ferdinánd lovas szobra, és mögötte pedig a mindenféle mikulásos történetek. Itt van egy szép Mikulás csizma, benne az ajándékokkal, a manó, és megtanultam, hogy változnak az idők, manók vannak Mikuláskor, nem krampuszok, a mi időnkben még krampuszok voltak, és ugye azzal voltunk fenyegetve, hogy virgácsot kapunk, de most már cuki manók vannak. Van ilyen, hát retro körhintának mondanám, ilyen régi stílusban, de műanyag. És egy jó nagy műanyag Mikulás, jó kövér Mikulás. Ez jó bekaját, hogy Lapföldtől Romániáig legyen neki energiája eljutni. Bár most nincs itt a szán, de azért gondolom, hogy nem gyalog jött. Itt a király alatt van egy ilyen kis kunyhó, csak most pont bementek a gyerekek. Úgyhogy majd megnézzük, ott van benne egy trón, képzeljétek el. Már nem olyan trón, mint otthon, ahova a király is gyalog jár, hanem olyan igazi trón. Már műanyagból, tehát úgy igazi, de olyan, amiben be lehet ülni. És nem a kakilós trónna. Azt hiszem, jön egy villamos, egy Ulf a városházával. És akkor nézzünk még továbbra is körül, ez is egy nagyon szép épület. Ez a görög katolikus püspöki palota. Csak itt bujkálok a télapó mögött, olyan kövér a télapó, hogy alig férek el mellette. Nem akarom őt bántani, de lehet, hogy ráférne egy kis fitness. Ez a görög katolikus püspöki palota.
és ott az épület mögött van a görögkatolikus templom, nevezetesen Szent Miklós templom. Ez ugye a Mikuláshoz egy kicsit passzol a történet. Megnézzük, hogy a trónhoz be tudunk-e már menni, vagy még ott vannak a gyerekek, de nincsenek ott a gyerekek. Úgyhogy megnézzük itt a kis házikót a trónnal. Nézzétek meg, egy ilyen jó kis meseház. Mi lenne, ha szelfiznénk egyet a trónon? Na, király a Rikári? Mondjátok, hogy király a Rikári. Itt ül a trónban a Rikári, a király. Szevasztok, kalapos király vagy sapkás. Na hát nem akarom nagyon húzni az időt, mert egyébként nem sok időm van, nem sokára indul a vonat. Hát mostanában kell lassan elindulnom, de azért a tér végéig még elmegyünk. Nekem nagyon bejött ez a Nagyvárad, de mondom, ilyen városnézős séta az alig volt. Amikor legutóbb voltunk, akkor is viszonylag kevés alkalom volt erre. Mert akkor viszont nem is sokat töltöttünk Nagyváradon. Akkor a várhoz mentünk el, ott azt hiszem, hogy nem körbetekintőztem. Majd egy legközelebbi alkalommal én szeretnék majd még ide jönni. Majd a várnál is körül fogunk nézni. De végül is ez is jó, hogy a roncsvonatokról, a villamosokról és a Nagyvárad központjáról készül egy videó. Egyébként Szent László és Ady városa, majd az Adit is ábrázoló, többek között Adit is ábrázoló szobor mellett el fogunk menni, és szelfizek ott egyet. És szerintem azt adom majd indexképnek, most ezt a videót vágni nem nagyon akarom. És nagyon röpke körbetekintést itt végzünk. Jaj, nézzük csak, hogy mit akartam én nektek megmutatni. Itt a nagyváradi szecesszióba még nézzünk bele. És egy kicsit erre menjünk el. Azt a templomot holdas templomnak hívják, de most éppen fel van állványozva, és nem tudom, hogy miért holdas. Ezt majd a legközelebbi váradi látogatásomkor kiderítem. És most itt átmegyünk, még egy épületet szeretnék nektek megmutatni, ami nekem nagyon tetszett. Nevezetesen a görögkatolikus líceumnak az épületét, ami ilyen kicsit ilyen keleti stílusban épült. Egyébként érdekes, hogy a román építészethez egy kicsit jobban passzol az az épület, mindjárt látjuk. Ott van, a templom mögül kibukkan. Stílusában, mindenében, de egyébként magyar építész építette, de már a román időkben. Nézzétek meg, milyen jó. Még a sarokhoz, a sarkára elmegyünk, mert nagyon szép címer van a sarkán annak az épületnek. Közben egy kicsit ránézünk ide a görög katolikus templomra, és egy pillanatra megnézzük itt a Betlehemet. Így. Itt van egy ilyen kis Betlehem. Nézzétek meg, milyen jó pofa. Ott a kis Jézus. Meg a József, meg a Szerecsen király, meg a többiek, ja, meg a Mária. És akkor kicsit itt megfordulunk. Ott a holdas templom, hát most így fölállványozva nem sok látszik belőle. És elmegyünk még ide a líceum sarkához, mert az nekem nagyon megtetszett, és nektek is meg szeretném mutatni. Nem tudom, hogy nektek tetszik-e az ilyen építészet, nekem nagyon bejön ez a stílus. Hát itt még Románia nyugati részén kevés ilyen épület van,
Ugye itt azért inkább a régebbi épületek inkább a magyar múltat idézik, de már keletebbre már egyre több ilyen jellegű van. Ez a szobor, ez nem tudom, hogy mit ábrázol, de kicsit ilyen nyomasztó, olyan, mint a taposnának azon a másik emberen, aztán lehet, hogy én értelmezem félre. Nincs róla semmi konkrétum. Ez szerintem valamilyen történelmi tragikus eseménynek állíthat emléket, de semmi felirat nincs, hogy mi ez. Ez pedig egy kicsit, hát számomra kicsit gicsesen ható karácsonyi dísz a templom bejáraton, de hát nem az én ízlésemnek kell megfelelni. Nem tudom, hogy kicsoda, de mindjárt megnézzük, elfelejtettem, pedig már az előbb megnéztem. Juliu Maniu, nem tudom, lehet, hogy az előbb mintha el tudtam volna olvasni, most nem sikerül normálisan. És akkor nézzétek meg a líceum épületét, hogy milyen szép. Nekem nagyon tetszik ez a stílus, és elmegyünk akkor a sarkához, mert ott van rajta egy igen érdekes címer, és azt még megnézzük. Kicsit mint a, nem tudom, ti játszottatok-e azzal, bár lehet, hogy ez ilyen boomer játék, illetve X generációs játék, bocsánat, nem boomer vagyok, hanem X-es. A Prince of Persia játékban voltak ilyen stílusú terek, mint ami ezen az épületen van. És akkor itt a sarkon ezt a címert fogjuk még megnézni. Hát most kielemezni nem fogom nektek, mert hogy nem értek hozzá. De ott egy bárány van lent, meg korona a tetején, és az mintha egy szív lenne. Hát ezeket a szimbólumokat én nem tudom úgy kifejezetten értelmezni, viszont maga a címer azt tetszik, tehát stílusos. Úgyhogy én ezzel szeretném zárni ezt a videót. Kicsit ide a líceum és a templom közötti ilyen térre, kertecskére ránézünk, és én szerintem itt fogok tőletek elbúcsúzni. A háttérben a püspöki palota is látható egy icipicit. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm mindenkinek, aki támogatja a csatornát. Most már Revoluton is lehet, ott lesz a videók leírásában a Revolut számlaszám, vagy link, vagy kukac, vagy nem tudom melyikre kell küldeni. Rikári voltam Nagyváradról. Sziasztok! La revedere!